Ahó. Sziasztok! Most, hogy ilyen szépen együtt, mindig erről álmodtam. Örömünknek napja eljött. Végre összehangoltam Véle, és elmondja néktek azt, hogy kell ilyenkor megszólítani az embereket. Hát hogy kell? Sziasztok, jó estét mindenkinek! Kurva kreatív. Ez igen. Na, tehát sziasztok, jó estét mindenkinek itt 2014 év végén. Az Anaratás 2 CD keresztelőjén. Na, valamikor ez a projekt úgy 2009-ben indult, akkor Szarvasi Józsi és a Klubmédia srácok fejében fölöttött az a gondolat, hogy össze kéne foglalni a régió zenekarait, tehát össze kéne szedni a régió zenekarait, beáratni a termést és bemutatni, hogy mi is történik itt a kis régiónkban. Ez a projekt, hál' Istennek, nagyon jól sikerült, akkor a T-Mobile támogatásával sikerült összehoznunk az első lemezt. És most itt állunk 2014-ben kis kimaradás után, de közben megalakult a dolgokról és egyéb más elfoglaltságunk nem engedték meg, hogy erre időt szakítsunk, de most úgy álltak a csillagok újra, hogy itt állunk megint a színpadon, és itt van nálunk a Anaratás 2 CD, és ma azt fogjuk megkeresztelni itt a Csalóköz tiszta vizével. Úgyhogy fel is olvasnám az idei termését az adatásból. Az idei CD-n, 2014-es CD-n szerepel a Damol 33. Egy tapsol minden zenekarnak van megtérnék, a Noizium, az Éli, Arts featuring Kind Refresh, Don Capel, a Groove, a Sick, az Ellen's Fall, a Rental Error, és a CD-t John Dessert zárja úgy az elsőt is. Nem akarom túlnyújtani az egészet, mert időszűkében vagyunk, ugyanis csak 11-ig kaptunk engedélyt, úgyhogy megpróbálunk ebbe beleférni. Én is csak ezért vagyok itt. És a színház miatt kicsit csúsztatni kellett a dolgot. De idén ez a lemez igazából rólatok szól, nektek szól, hisz a város támogatásával hoztuk létre, az a ti pénzetekből, az adótok pénzéből. Úgyhogy élvezzétek szeretettel ezt a lemezt, és reméljük, hogy örülni fogtok neki, és szívesen hallgatjátok majd. Na és most a végére még annyit, hogy mivel ez a lemez, ahogy mondtam előbb, rólatok szól és nektek van, ezért megkérnek a közönségből két embert, aki ezt a CD-t megkereszteli. Nagyon sokat gondolkodtunk, hogy ki legyen a keresztap, hogy az első lemez keresztapja Pillancsik Kimi volt, de most úgy döntöttünk, hogy a közönség fogja ezt a CD-t megkeresztelni. És kérnék két önkéntest, egy fiút meg egy lányt, ha lehetséges. Egy fiú és egy lány. Na gyere! És akkor fel is mondtam, itt ünnepélyesen előttetek a CD-t. És megkérem a fiatalokat, hogy akkor kereszteljék meg a második Anaratás CD-t. Nagyon szépen köszönjük, és akkor most elmondanám még az egészet egy kicsit szlovákul is. Щоб ви дали пані, вітам вас на Костицевичка. Ezen a Szlovákul. Csatlakozunk, dякуємо. ERT kontra versus Zeto. Takže celý tento projekt vznikol niekedy v roku 2009, keď ľudia z Slovenskej stredy Joži Sarvaš a agentúra Klubmédia vymysleli, aby sme dali dokopy kapely z nášho regiónu. Tak sa nám podarilo v 2010 pokúsiť prvé CDčko a teraz tu stojíme v 2014 na konci roka a krestíme druhé CDčko, na čom ste aj skupina Don Capel. És most bemutatnám az esti programot még a végére. Tehát a mai keresztelőn először a pozsonyi Don Capel zenekar fog játszani, akiket is hip-hopot fognak emléket, és utána váltja őket majd a helyi Groove formáció. Mindenkinek jó szórakozást, és mindenkinek boldog új évet majd. Sziasztok! Köszönjük szépen!